Sziasztok! Ez itt az ABC Best angol nyelvoktatás. Az előző órán tárgyaltuk, vagyis hát az előző felvételen tárgyaltuk a főneveket, hogy mi a megszámlálható és nem megszámolható főnév. Ugye az angol két részre hozta őket. Megszámolható a tárgyak, ajtó, ablak, személyek, nő, gyerek, férfi, állatok, kutya, macska, mértékegységek, kilogramm, liter, tonna, perc, óra. Nem megszámolható főnevek, a folyékony anyagok, víz, rizs, mogyoró. Hát itt már mondtam, hogy a rizs és a mogyoró az nem folyékony, de ilyen értelemben számít. A szilárd anyagok, amik csak önmagukban vannak, kenyér, hús, szappan, csoki. Légnemű anyagok, gáz, levegő, pénz, angol ide sorolja, egy kis pénz vagy sok pénz, elvont vagy időjárási fogalmak, szél, napfény, eső, testi-lelki állapotra jellemző dolgok, eső, szerelem vagy jókedv. Ezek a főnevek. Lépjünk tovább. Következő rész, ez egy gyakorlati rész, tehát itt feladatok vannak felsorolva, és azt jelenti, hogy hogyan alkalmazzuk az ő, ön és a dö a gyakorlatokba. Az első mondatot nézzük. A basket of apples. Tehát a basket of apples azt jelenti, hogy egy kosár alma. Az alma azért van többes számban, mert egy kosárban egynél több alma van. A bottle of mineral water. Ugye a ásványvíz az nem megszámolható, ezért nincs többes számban úgy, mint az alma. Egy üveg, vagyis hát egy palack, ásványvíz. A jar of mustard. Egy üveg mustár. A mustár sem megszámolható, ezért egyes számban áll. A loaf of bread. Egy kiló vagy egy bekni kenyér. Kenyér nem megszámolható, ezért egyes számban van. The jug of tea. Egy kancsó tea. Jug, kancsó. Tea nem megszámolható, egyes számban van. The milk is in the mug. A tej a bögrében van. Bögre mug. In van benn. Is használok, mert a nem megszámolhatók egyes számban vannak, ezért is kell használni. The apple is on the table. Az alma az asztalon van. Az alma megszámolható, de itt most egy almáról van szó, ezért is kell használni. On, valamin rajta, on the table. The apples are in the basket. Az almák a kosárban vannak. Azért kell többes szám, mert almák, és azért használok árt. The bag of peanut. Egy zacskó mogyoró. A mogyoró nem megszámolható, ezért nincs többes számban, az ő az pedig ugye egyet jelent, a dö pedig az. A bags of peanut. A zacskó mogyorók. Ugye a zacskó megszámolható, az többes számban van, a mogyoró az nem, az egyes számban. The jars of mustard. Tehát az üveg mustárok, ugye, magyarul is így hangzik. Tehát az üveg, ugye, mint a jar nem csak üveget jelent, tégelyt is megszámolható, a mustár nem. A bunch of carrots. Egy csomó sárgarépa. A sárgarépák megszámolható, többes számban van. The bunches of carrots. A csomó sárgarépák. Csomó sárgarépák. Csomó megszámolható, többes számban van. Carrots megszámolható, többes számban van. A spoon of medicine. Egy kanál orvosság. Egy kanál orvosságról van szó, és orvosság nem megszámolható. The spoons of medicine.
a kanál orvosságok, ugye? A kanál megszámolható többes számban van, orvosság nem egyes számban. A cup of tea, egy csésze tea. A csésze nem megszámolható, vagy a csésze megszámolható, de mivel egy van, a tea nem megszámolható, egyes számban van. The cups of tea, a csésze megszámolható, többes számban van, ugye csésze teák, a tea egyes számban van, nem megszámolható. A következő az, hogy miről szól ez az ABC Best angol oktatás, gyorsan elmondom. Felkészítés nyelvvizsgára, szókincsfejlesztés, hallás utáni szövegértés, fordítási szövegértés, hétköznapi társalgás, általános üzleti angol ismeretek. Oktatási idő összesen, hogyha valaki szeretné elsajátítani a középfokú nyelvvizsga szintet, például 36 óra szükséges, alkalmanként kell fizetni, 1 óra 60 perces díja 2500 forint. Rugalmas, tervezhető egyéni időbeosztásával, és tervezhető a megvásárolni kívánt tanórák száma is. Ami azt jelenti, hogy maga a diák dönti el, hogy mennyi órát szeretne vásárolni mondjuk egy hónapba, és mikor. Telefonszám 0631 332 38 28, e-mail cím selket1981@gmail.com. Továbbiakban folytatjuk az órát. A szám jelentése néhány, valamennyi. A megszámolható főnév többes számban áll utána, a nem megszámolható főnév egyes számban. A megszámolható főnév azért áll utána többes számban, mert a néhány, valamennyi ez a számnak a jelentése, ugye? És ő az egynél több. Ami már 2, az mondjuk már lehet néhány, valamennyinek számít. Tehát a megszámolható főnév többes számban áll utána, mert több mint egy, nem megszámolható egyes számban. Például some apples, néhány almák. Some tea, néhány tea. A gyakorlatban így néz ki. Some basket of apples are in the pantry. Néhány kosár almák. Ugye a kosár is többes számban van, meg az almák is, mert mind a kettő megszámolható. Are in the pantry, a kamrában van. Some tea is in the teapot. Néhány valamennyi tea van, is, ugye, azért kell nem are, hanem is, mert egyes számban van, mert nem megszámolható. In the teapot, teafazékban. Some tins of fish are in the fridge. Néhány konzerv, a konzerv megszámolható, ezért többes számba tettem. Of fish, a hal nem ebben az esetben, are in the fridge. Tehát azért van are, mert a konzervdobozok megszámolhatók. Are in the fridge, a hűtőben, ugye? Some bunches of grape are in the bowl. Néhány fürt szőlő van a tálban. Néhány fürt, ugye bunch, egy fürt, bunches, többes számba fürtök. A szőlő ebben az esetben nem számolható, olyan, mint a ribizli. Át használok a bunch cheese miatt, ugye? És in the bowl, tálban. Some bunches of roses are in the florist's. Néhány csokor, a bunch nem csak csomót és fürtöt jelent, hanem csokor. Bunches of roses, a rózsák megszámolhatók, többes számban van. Fürt, vagyis hát csokor megszámolható, többes számban van. Are in the florist. Tehát a virágárusnál néhány csokor rózsák vannak a virágárusnál. Some butter is in the jar. Néhány vaj, valamennyi vaj van a dobozban, tégelyben. A vaj nem megszámolható, ezért is használok. In the jar, tégelyben. Some money is in my purse. Valamennyi pénz van a pénztárcámban.
Pénz nem megszámolható, egyes számban van, észt használok. Köszönöm a figyelmet, ha úgy gondolod, hogy érdekesnek találtad az órát, akkor nézd meg a következő videót is. Köszönöm a figyelmet!